Ó, végre folysi friss levegő. És ezek a zöld fák. Valami kukucsinfal van. Most nézd meg, milyen göröngyös ez a táj. Hogy fogom itt megcsinálni a sátrat? Én nem fogok itten dolgozni. Én vagyok a főszereplő. Júj! Új, remélem ez csak sár. Remélem megkapom Iliska szerepét. Úgy csak kapja meg Iliska szerepét. Biztos, hogy nem fogja megkapni, nem is tud színészkedni. De még milyen csúnya is. Nem? Tüzesen süt le a nyári napsugára, az ég tetejéről a juhászbojtára. Fölösleges dolog sütnie oly nagyon, a juhásznak úgyis nagy melege vagyon. Szerelem tüze ég fiatal szívében, úgy legelteti a nyájt a falu végen. Falu végen nyája, míg szerte legelész, ő addig subáján a fűben heverész. Szívemnek gyöngyháza, lelkem iluskája. Pillancs ide, hiszen ezen a világon csak te vagy én nékem minden mulatságom. Vesd rám sugarát, kökény szemeidnek, gyere ki a vízből, hadd öleljelek meg. Gyere ki a partra, csak egy pillanatra, rácsókolom lelkem piros ajakadra. Tudod, Jancsi, szívem, örömes kimennék, a mosással oly igen nem sietnék. Sietek, mert másképp velem rosszul bánnak. Most a gyermeke vagyok én anyámnak. Gyere ki galambom, gyere ki gerlicém, a csókot, ölelést mindjárt elvégzem én. Aztán ne félj, a mostohád nincs itt a közelben, ne hadd, hogy szeretőd halálra epedjem. Megnézem, mit csinál. Ha henyér, jaj! Bestelen teremtés! Gyalázatos pára! Ilyet megtenni világnak csúfjára? Lopod a napot, és istentelenkedel! el! Nézze meg az ember, hogy tüstén figyel el! Hanem most már elég hajjelkend annyit. Fogja be a száját, vagy majd betapasztjuk. Úgy merjekend Ilust és egy szóval bántani, hogy kihullanak meglévő fogait. Ha nem akarja, hogy felgyújtsam a házat, meg ne illessekend ezt a szegény árvát, úgy is töri magát, dolgozik eleget, és mégsem kap száraz kenyérnél egy ebet. És kennálkodjon fel azon, mit más csinál, hisz kencsán volt jobb a Deákné Vásznánál. Majd lesz neked, Jancsi? No, hiszen lesz neked. Gazduramnak úgyis rossz a csillagzatja, hát még. De legyen meg Isten akaratja. Adj Isten, Jancsi! Adj Isten! Sose olvassa a víz, azt kelmet, gazduram. Mi tagadás, igen nagy híja van. Szánom bánom, de már nem tehetek róla. Ne bolondozz, Jancsi! A tréfát nem értem. Míg jól van dolgod, föl ne gerjezd mérgem. Rossz barít. Jaj, a zsivel! Jaj, az akasztani való! Hogy ássa ki mindkét szemét a holló! Ezért tartottalak! Ezért etettelek! Sose kerül ki a hóhérkötelet! Elpusztulj előlem! Többé ne lássalak!
járása éjfél lehetett már, csalatkozott Jancsi, mert az nem volt csárda, hanem volt 12 zsivány tanyája. Ez a világ alig a csárdában, nem még. Bemegyek az ére, benne megpihenek. Adjon a jó Isten szerencsés jó estét! Szerencsétlenségnek embere, ki vagy te, hogy a lábadat mered tenni a küszöbre? Vannak-e szüleid, van-e feleséged? Akármit is van, nem fog többé látni téged. Akinek életét van miért félteni, ha egy tájt kerüli, nagyon bölcsen teszi. Nekem az élet nem kedves, ezért akárkik is vagytok, felétek bátorsággal lépek. Te derék legény vagy, azt a bátor szented, téged az Isten is zsiványnak teremted. Életed megveted, a halált nem féled, te kell lesz mi nekünk, kezet csapunk veled. Végre egy új barát! Vigyázz, Földi, bizony rálépsz a fejedre. Mi ördögnek vagy így búnak eredve? Én a kerek világ bújdosója vagyok, és ha veletek egy sorban állhatnék, én a ragyogó nappal is farkas szemet néznék. Jobb, bal, jobb, bal, jobb, bal, jobb, bal, jobb, bal, jobb, bal. Elviszünk a pokolba! Ha nem száll le a síromról, megmutatom neki, milyen egy igazi rém! Gyere velünk a más világra! Kukurika! Kukurika! Hú, de furcsa álmom volt. A tündér nemzetség gyönyörű körében, s kedves Iluskája szerető ölében, mai napig János vitéz kegyelme, szép tündérországnak boldog fejedelme. Anita néni! Jaj, a zsivány! Jaj, az akasztani való! Hogy álltsak ki mindkét szemét! A holló! Jaj! Jaj! Fehér pillangó! Szerencsétlenségnek embere, ki vagy te, hogy a lábadat mered tenni a küszöbre? Vannak-e hogy a lábadat mered tenni a küszöbre? Szerencsétlenségnek embere, ki vagy te?